Sziasztok, Ati vagyok, az itt a Reston rendszerek nem Survivor, bocsi, sorozatom első része lenne, amiben megépítem és be is mutatom a rendszereket. Szerintem kezdjük is, melyikkel kezdjük például. Szerintem kezdjük igazából nagyjából a fele ide van bekötve ebbe, házikóba. Ugye milyen szép? Tudom. Nem laggolnék annyira az eső miatt. És bocs, a minőségért nem nagyon tudok jobbat nyújtani, majd megpróbálok valahogy. De szerintem most kezdjük ezzel. Nos, ez egy szelektáló szerkezet. Úgy működik. Van ilyen sok minden, akkor ide beletúrod. Ez a gép szépen okosan nekünk, kiválogatja a cumókat. Nekem most trópusifa, vas, arany, szén, gyémánt és egy smaragd van beállítva, hogy szedje. Akkor most kiszedek néhányat, hogy lássátok, hogy tényleg működik. Annyiképpen, ha tudnak, akkor van egy másik sorozatom is, az pedig a Survivor sorozatom. Abba is már van egy rész felvéve, az is fel lesz téve. Ha érdekel, akkor szerintem nézzétek meg, mert érdemes megnézni. Ha akartok ilyen túlélőset játszani. Persze csak akkor. Aha. Ide tűnt el a sok... Ide tűnt el a sok smaragd, ide tűnt akkor elmehet a sok. Jézusom, gyémánt. Bocsánat, kutyogotásért, csak az ablak nyitva van. És igen. Bocsánat, kutyogotásért, csak a kutyám egy kicsit érdekes, úgyhogy lesz egy vágás szerintem, de nem biztos. Nem lesz vágás. Hallgassátok a gyönyörű hangját. Jaj. Jaj. Nem baj, kirepülünk. Remélem. De meg is vagyunk. Nos, mint mondtam, kiveszünk innen is, hogy abban most maradhat végül is. Júj! Akkor szépen így ezt így. Kiveszünk néhány ilyet, valami ilyet. Úgy. Na, mi lehet? Úgy, oké. Nem tudjátok, hogy mit csináljatok. Ez sem menjen már kárba, akkor. Itt a sütős rész az az én ötletem, csak véletlenül kiütöttem egy tölcsért. Most vagyok, ugye? Most megfogjátok, így betömitek, így mindent így behánytok szó szerint tulajdonképpen. Mi ez? Boszorkány. Jó, oké. Mindent ide beköptök, vagy hánytok, nekem 8. Szépen kiválogassa nekünk, ami az ilyen szlájtáló féleség, és itt ezen a kis kijelző monitor féleségen mutass azt, hogy melyiken dolgozik. Most legalábbis a smaragdon dolgozik, mert az világít. És lássuk, hogy ez a fákja nem még akkor azt világít, és látjuk is, hogy tölti bele. Már pont nem fogjátok látni egy per pillanat. Na így. Így most látszik, hogy tölti bele, remélem látszik is, de majd még a képen még elbírhatok. Úgyhogy igen. Képen még lesz javítás, és honnan tudjuk, hogy van-e benne valami. Onnan fogjuk tudni, hogy ez végig is már az a része. Ha ide jövünk, megfordulunk, akkor itt látunk egy ilyen ugyanolyant, csak itt, ami nem világít, abba a chestben nincs semmi, amiben világít, abba pedig van. Mint látjuk, van emeraldból, vagy smaragdból és gyémántból, de nincsen szenünkből arany meg vas, és ez trópusifa, csak nem tudom miért is csináltam. Úgyhogy ez a kis zöld wool pedig az áramél fog gondoskodni, ami nem soká be is fog kapcsolni. Mert ez, ha nappal van, akkor ez letiltja ezt a fákját, amiből a jel megy oda, és akkor nem világít. Mégis egész könnyű, ezt is megépítem, ha akarjátok. Csak
mutatom, hogy azért lássátok, hogy igenis világít. Majd azokat kell ott nézni, amit nem láttok. Na, azokat kell ott nézni, ott a lámpákat ott. Azokat, ahol az X van, azokat kell majd figyelni. Bevilágítanak. Mert nem tudjátok látni, de mindjárt fogjátok, hogyha bekapcsol. Lássátok, be is kapcsolt, és azt lássuk, hogy ez nem világít, és az világít. Most nem vagyok egy gyors időállítás, mert nem látok semmit. Na jó, és akkor lassan már le is kapcsolódik. Nem olyan jól látszott, mindegy. Na akkor megmutatnám ennek a rendszerét, ami itt található hátul. Nem bonyolult, csak keresztönvezetés meg erősítés. Majd igazából ez a rész, itt a kék lazuri tömbön a legfontosabb toll nem működik. Innentől már nyugodtan megcsinálhatjátok, mert az nem osztám szorosak, én csináltam, hogy egy kicsit dizájnolja meg kicsit. És ami nem ide bekerül, ami ezekben nincsen, ami nem smaragd, gyémánt, szén, arany, vas, trópusi fa, az minden szépen ide bekerül ebbe a chestbe. Mint lássuk, csak most valami nagyon nagy probléma akadt, mert ugyanis nem töltötte be, ami nekünk kell. Meg is nézem, hogy mi a Bibi, mert nem látom, hogy dolgozna valamelyiken is, és a vason dolgozik. Ja igen, azért nem érzékeli, mert megmutattam, hogy nem muszáj. De elleg akkor most a vason dolgozik? Nem, most megint a gyémánton dolgozik, mint lássuk már a gyémánt, és az a lámpa ég alatta. Most nem, akkor visszakötném őket, mert igen, fontosságos nekem. Nagyjából 7 perc megy a videó, az egész jó. Lássátok, a végén a jel már folyamatos lesz, mert annyi repeater van, hogy nem bírja ezt követni, így már folyamatosan fogjuk tudni látni a dolgokat. És nem kell beléjük késletetés, felesleges. Úgyhogy igen. És ez is, én úgy is meg lehet csinálni, hogy nem a chestbe, hanem egyből ebbe töltitek, ami szépen, mindjárt meg is írus ráállom nektek. Jaj. Nem baj, visszarakom majd. Legalábbis megpróbálom írus ráállni. Azzal, hogy kiveszek egy semmit. Hanem eljövök ide a ládához. És kiveszem azt az egyetlen egy darab redstone-t. És ide jövök ehhez. Ez azt tudja, hogy szépen megcsinál nekünk azt, hogy ez szépen ezt itt kidobálgassa nekünk. Ami nem beleillő. Már 12 trópusi fa, mert nem volt nem az egészet megcsinálni. Íruszánon nincsen kő beállítva neki. Így most szépen beledobálom őket, ahogy szoktam, és megmutatom, mi történik akkor, olyan fejlődök tudni, de nem baj. Most bekapcsolom, hogy tudjátok. Ja, igen. Jó, oké. Elég gyorsabb féle. Nem baj, rákössük. Gyorsan csinálja, és így dobálgassa is, nem tudom, látszik-e, de azért remélem látszik. Látszik, hogy dobálgassa ki. Lássátok, hogy szépen kidobálgassa össze-vissza 60, ameddig el nem fogy, addig is szépen kidobálgassa nekünk
amire mi most nem vagyunk kíváncsiak, mert hagyna nézem végig. Akkor jöjjön a másik, amit még gyorsan megmutatok, az most legyen így hirtelen ennek a nagyöccse. Éppen építek. Azért ez a sok repeater, hogy ne kötődjenek össze a rendszerek. Ugye a végére meguntam, hogy ilyen sok repeater, azért inkább megcsináltam így, hogy restore, elismétlő, restore, repeater, vagy akinek hogy tetszik a neve. És én lássatok, itt egy 20-valahányra képes, azt hiszem, nem tudom. 20-valahányra képes. 20-valahányféle dologra képes elszelektálni. Mondjuk úgy, hogy majdnem egyszerre. Ez elég jó szerintem. Ha akarjátok, akkor már is megépítem eztnek a nagyobb, egy icipicivel kisebb részét, mert hadd ne építsem meg ekkorát, hadd ne építsek meg. Hogyha akartok. Végül is ekkorát nem érdemes megépíteni túlélőbe, vagy valamibe. Inkább ilyen kreatívba érdemesebb, hogy úgy akarjátok, mert ez így nagyon-nagyon igényes. Vas, meg redstone igényes. Ezt még inkább érdemesebb ezt a kisebbet megépíteni, inkább ezt építsétek meg, mint azt ott. De szerintem mindegy, akkor most megépíteném a kisebb részét, amit hol építsem meg ennek itt mögötte. A kellő, nagyjából van 11 percem, úgyhogy jobb lenne sietni. Gyorsan meg előveszem a töltsérkel, vöröskő jelismétlő vagy repeater, és vöröskő komparátor vagy másik neve, mit nem tudok. Mégiscsak ezek kellenek, egy kis redstone fákja, plusz kétféle láda, ami a csapdaláda és a sima láda. A sima láda és a csapdaláda kell. És valamilyen blokk, amin megépítitek, ami nekem most ilyen kőtégla, ezüst, vizé lesz. Bizbasz. Gyorsan megépítem, hogy ne jöjjünk ki a 15 percből. Azt hiszem 4 és ilyen kell. Megfelelően és shift-tel lehet igazából rárakni a töltsére. És megépítek, mit tudom én, ekkorát. Úgyhogy ezt így most utána megfogjátok, és ide is húztak egy ilyen sorblokkot, hogy ide is kell egy töltsér, ilyen angol PLS, és ezt is ugyanúgy rakjátok, csak ide már nem muszáj shift, látszik a shift? Látszik, de nem muszáj shift, csak hogyha egymásra raktok. És akkor most még egy sor blokk, amit nem érdemes lerombolni, mert ide jön majd ez a komparátoros cucc. Így kell szépen okosan megcsinálni. Fontos, hogy ez legyen, és hogy ezek előtt legyen, és azok a kis részük ott mindig arra felnézzenek. Én rakok még egyet, mert a chestnek így érdemesebb megcsinálni. Utána szerintem jöhet is a láda, de nem várjatok. Ide kell még egy sor a rendszernek, ami nem jót csináltam, bocsi a malőrért. Ide kell még egy sor, hogy a redstone-nak legyen vezetődve. Így és akkor most jön ide az egyen lejjebbi blokkra jön a blokk, amikor építitek. Ezt szépen beresztonozzátok úgy, ahogy szeretnétek. Nem baj, ha megy, mindjárt mutatom, ilyenre nem baj. Az nem fogja zavarni. És hogyha olyat akartok, mint az, akkor még ide is raktok majd. Én ezt most nem építem meg talán egynél. És akkor, ha ez megvan, akkor tulajdonképpen már csak a többit kell elhelyezni, amit úgy fogjátok, hogy ide még mindig, bocsánat, még az első részem, ide jönnek be a vöröskő jelismétlők, azok is fontosak. Ezek fogják majd elvileg letiltogatni a fáklyákat.